csapatának! A Siroki iskola a maga természeti adottságait tekintve nagyon sok mindenben hasonlít a Füleki iskolához. Tehát olyan szempontból, hogy a két iskola partner legyen, mind a két suli csapata tudott már mutatni valamit a személyes találkozó alkalmával a saját vidékéről, a saját természeti földrajzi környezetéről. Különösképp, hogy mind a két iskolának van egy vára, mind a két iskola úgy helyezkedik el, hogy körülölelik őket a dombok, hegyek, gyönyörű környezetben nőnek fel a gyerekek, hihetetlenül finom és tiszta a levegő. Ez mind hasonló, nagyjából az is, hogy mind a két iskolában nagyon-nagyon sok a hátrányos, vagy éppen halmozottan hátrányos helyzetben élő gyerekeknek a száma, nagyon magas arányt képviselnek. Amikor idejöttek a táborba, akkor a két iskola nem idegenként jött ide. Mind a ketten pontosan tudták, hogy mit szeretnének kezdeni magukkal, mit szeretnének a másik iskolával kezdeni. Volt egy alapbaráti kapcsolat, ami már oda datálható, amikor a személyes találkozó létrejött, de azért azt hozzá kell tenni, hogy a heti foglalkozások alkalmával, meg az előadás alkalmával már foglalkozott például az iskola, a Siroki iskola a partnerével, a Füleki iskola megismertetésével. Tehát a diákok tudták, hogy a fülekiek, amikor idejönnek, hogyan néznek ki, milyen környezetben élnek, és így tovább. Az, hogy a Balatonra jöttek közösen, ez mind a két iskola életében egy nagyon különös fordulópontot jelent, mert hogy ilyen messzire, tehát ilyen távolságban ezek a gyerekek még nem nagyon jártak. Nem volt rá lehetőségük. Úgyhogy önmagában az, hogy a Balaton mellett lehetnek, hogy olyan programjaik vannak, amik esetében tényleg számos helyzetben különleges, számukra idolként tisztelt, mai értelemben vett sztárokkal tudnak találkozni, például nem tudom, Karamellel, vagy a Children of Eastern zenekar, a Szabi Esztel, a Nemzeti Színház művészeivel, vagy adott esetben mondjuk közösen tudnak diszkóba menni, vagy egy élsportolóval, Katus Attilával tudnak közösen edzeni, mikor a világbajnokkal. Ezek mind-mind olyan pontok, ami nem azért fontos, mert megvannak a közös fényképezések, azok is megvannak, a selfie-k, az autogramok, hanem azért, mert közösen tudnak csoportként odaállni, és azt mondani, hogy igen, én bizony találkoztam ezzel, vagy az a művész, aki számomra, bár nem tudom, de valójában magatartás mintaként jelenik meg. Tehát nagyon bízok abban, hogy ennek olyan fajta folytatása lesz majd, ami ezeknek a gyerekeknek élményszámba megy, és akár egy egész életre szóló élmény tud majd lenni. Májusban találkoztunk először a sirokiakkal. Rögtön az első perctől kezdve egy nagyon szimpatikus csapattal találkoztunk. A gyerkőcök a sport lévén pár perc alatt feloldultak, és amikor megláttak, hogy éppen tornaóra zajlik nálunk, akkor ők is beálltak focizni a mi fiaink, a mi csapatunkkal. És itt ebben a táborban is főleg a sport az összekötő kapocs a két iskola között, tehát nagyon-nagyon élveztük a Katus Attilával a délelőttöt, a kis aerobikórát, illetve délután is együtt kosaraznak és együtt fociznak a fiúk, lányok együtt. Ami még nagyon-nagyon fontos, hogy a két csapat annyira egyé vált szinte, hogy a külön programokat is, mint például meglátogatni Latonovics Zoltán sírját, illetve kimenni a Balatonpartra, ezt mind együtt abszolváljuk, hiszen a tanárok is és a diákok is megtaláltak a közös nevezőt. Magam is meglepődtem rajta, hogy tényleg pillanatok alatt megtaláltuk a kontaktust. Együtt jöttünk a busszal, és füleki gyerekeket hoztuk, és már ott el lehetett velük viccelni, a tanárnők már odaültek a közelünkbe, tehát mondhatom azt egyrészt, hogy a tanárok közötti, tehát egy korosztályból származnak, talán én egy kicsit kilógok, de igyekszem alkalmazkodni. A gyerekek pedig, hát sok lányt hoztunk mi is, és a fülekiek között pedig szinte csak lányok vannak, viszont azt az egyszemfiút, azt annyira bepatronáltuk, hogy a sirokiakkal alszik egy szobában, és a kolléganő, amit elmondott, ahhoz azt fűzném hozzá, hogy első alkalommal, amikor voltak ezek a bemutatkozások, és igen, a sirokiak automatikusan drukkolni kezdtek, és segítettük tapssal, énekkel az övékét, és nagyon hálásak voltunk, amikor láttuk, hogy a mi kis bemutatkozónkat ők ugyanígy támogatják, és ez egyfajta olyan empátiát indított el, ami tényleg példaértékű.
A gyerekek nagyon hasonlóak, tehát egyrészt két fülük van, egy orruk, két szemük, két kezük, két lábuk, tehát, és a gondolkodás mondjuk is hasonló. Tehát hasonló pszichológiával kell viszonyulni hozzájuk. Egyrészt azt kell érezni, hogy én ezt szívvel, lélekkel csinálom, hogy én így érzem, én így gondolkozom, én ezt tapasztaltam, és ezt a tapasztalatot szeretném átadni, és ezt jó szándékkal teszem. És nem úgy megyek oda, hogy fentről lefelé beszélek, mert ők gyerekek, hanem ők legalább olyan fontosak, mint én, és amikor ezt a gyerekek megérzik, és van benne humor is, a zenét ugye minden gyerek szereti, akkor ráadásul együtt van a csapat, akkor valahogyan megnyílnak ezek a gyerekek. És ez bárhány száz fellépést csinálnak gyerekekkel, bármikor, mindig ugyanazokon a lépéseken megyünk keresztül, ugyanazokra a poénokra ugyanúgy reagálnak, tehát ez egy nagyon érdekes, hogy nagyon hasonlóak vagyunk, és az a gyerek, aki lehet, hogy az elején így vár, az utána egy picikét változik. Tehát nekem az a lényeg, hogy aki szkeptikus, esetleg negatívan gondolkozik, az legalább egy semleges helyzetbe kerüljön, hanem pozitív irányba tudom teljes mértékben mozdítani. Hát mindenki egy lépést önmagához képes lépjen elő. Tehát én számtalanszor tapasztalom, amikor iskolát látogatok, hogy az elején vannak gyerekek, akiket hátsó sorba be sem akar állni, aztán bőrkabátban van, azt leveszi a bőrkabátot, akkor beáll hátra, utána még előbbre, akkor kihívom, és a végén még utána Facebookon küldözgeti a fotókat, hogy milyen jó volt, meg stb. Hát számtalanszor kapok olyan információkat, vagy azt mondják, hogy hú, én is ilyen oktató szeretnék lenni, meg sportolni, meg milyen jó dolgokat mondtál. Tehát számomra ezek nagyon fontos dolgok, és nagyon hasznosnak érzek. Tehát az ilyen programok, amikor sok szem közt, de élőben, személyesen lehet találkozni olyan emberekkel, akik esetleg egy más értékrendszert mutatnak be, az szerintem nagyon fontos a gyerekeknek. Tehát televízión keresztül is persze, de más. Tehát élőben, pláne azokat az információkat, üzeneteket, amiket a végén ilyen játékos formában fogyasztható módon átadok, azt szerintem nagyon jól használható. Úgyhogy nagyon sok ilyen program lenne szükség. Bízom benne, hogy meg én úgy is érzem, hogy az utóbbi években ezeknek a száma növekedett, úgyhogy a gyerekek nagyon örülnek, sőt, hogyha lehetek ilyen nagyon-nagyon hosszú, majd úgyis megvágjátok, hogy tényleg olyan településekre is eljutok, ahol még életükben mondjuk közismert emberrel nem találkoztak, ilyen mintát nem láttak, abban gondolkoztak, hogy ha nagyok lesznek, akkor mondjuk bolti eladó lesz, vagy fodrász lesz, tehát hogy nagyon alapszakmában gondolkoztak, tehát picikét a perspektívát is nyitjuk, és hát adunk önbizalmat a gyerekeknek, hogy igenis képesek vagytok, akár a világ legtávolabbi településen is eljutni bárhol a világba, és bármire képesek vagytok, hogy legyetek, ha tesztek érte. Az a szerencsétek, hogy még alig éltetek, még alig hibáztatok, és amíg nem is sportoltatok eleget, meg nem ettetek elég almát, még nagyon sokat változtathatok ezek. Még nagyon nem tudtátok elrontani az életeteket. Még nagyon abban a zsákutcában még nem tudtatok belemenni. Még akkor is, ha már most látom, ha körbenézek, le tudnálok titeket szelektálni, hogy ki megy be a zsákutcába lendületesen, ki tart már nagyon bent a zsákutcába, ki csak most az elején van, mert már most ennyi idősen nagy különbségek vannak. Nagyon rossz látni. Tehát ez a különbség, ez folyamatosan növekedni fog. Nehogy azt higgyétek, hogy az élet az egy statikus dolog. Az élet olyan, mint a párkapcsolat. Ha vagy összefelé mentek, vagy szép mentek, de az helybe sosem áll. Nem csak a hülyeség ragadós, tehát a pozitív dolgok, hogyha mutatunk egy pozitív irányt, amiből ismét siker és jó dolgok csapódnak le gyerekeknél, akkor arra ugyanúgy nyitottak, mint a hülyeségre. Tehát nagyon fontos, hogy le tudjuk őket kötni, és egy jó energiákat, jó információkat adjunk, amiből tudnak építkezni, hiszen az egyikből az úgyis mindig zsákutcába vezet, és az mindig ugyan visszaesnek a kiinduló helyzetre, hogy na, nem értem el eredményt, mert nem azokat tették meg. Tehát a siker útja mindig nagyon hasonló. Én azt mondom, hogy a gyerekek azok nyitottak, a gyerekek azok egészségesek, sikeresek szeretnének lenni, nem tudják, hogy hogyan kell tenni, nem volt ilyen minta, és nagyon fontos, hogy észrevegyék azt, hogy attól, mert valaki hátrábbról indul az életbe. Az életbe nagyon ritkán indulunk egyenlő feltételekkel. Valami előny vagy hátrány az mindig van. És ez nem feltétlenül most korrupcióra gondolok, hanem egyáltalán. Számtalanszor vidékiként, budapestiek ellen versenyeztem, pontozásos sportákban, magyar versenyzőként, a nagy Amerikába versenyeztem, és még sorolhatnék számos olyan példát, amikor én is hátrányos helyzetbe indultam. És én számos ilyen történetet, példát tudok nekik mondani az életből, amikre ők rájönnek, hogy azért, mert hátrébről indulok, még érdemes elindulni, mert ez még nem a végeredmény, ez egy kezdeti állapot. Tehát onnan simán lehet bárhova elérni, és hogyha ezt megértik a gyerekek, hogy ha van erő, energia, egészség, ott van a kis fejük, amiben rengeteg agy van, és rengeteg tudást tud belepréselni az ember, ott van a kezük, lábuk, mernek álmodni, akkor csak csinálni kell, az ember fantasztikus, hogy gyakorlás útján mire képes. Tehát nem számít az, lényegében, ha hosszú távon nézek, nem számít az, hogy mennyire vagyok hátrányos helyzetű,
Viszont ha valaki ezt sose tapasztalta, sose látta, akkor általában az, hogy neki is állok, mert előrébről indul. De ha ezt hogy valaki megérti, akkor hátrábbról is el fog indulni. Tehát én már számtalanszor elindulok, nem érdekel, hogy hátrábbról elindulok és csinálom. Tehát ezt próbálom megértetni velük, hogy a hátrányos helyzet az nem egy végeredmény, az egy jelenlegi állapot, ami változik. Én sem így néztem ki 20 évvel ezelőtt, meg 30 évvel ezelőtt, tehát a világ is rengeteget változik. Ami most hátrányos helyzet az, és hát ugye lehet azt is mondani, hogy ami hátrány, azt lehet előnye is kovácsolni. Tehát hány olyan vidéki ember van, akinek olyan értékei vannak, hogyha Budapestre fölmenne, mindenki összecsapná a kezét, hogy na, én ilyen embert akarok alkalmazni, mert megbízható. Tehát, hogyha emberileg olyanok, akkor mindent meg lehet tanulni. Külön nagy öröm volt számunkra, hogy Balatonszemesre érkezhettünk. A diákok közül, akiket hoztunk, sajnos még senki nem volt a Balaton partján, tehát nekik ez egy óriási élmény, hogy megláthatják a magyar tengert. Teszünk is róla, hogy minél többet tartózkodjanak a gyerkőcök a tengerparton, tehát időjárás oda, fúj a szél, de ettől kezdve olyan vagány kislányokkal és srácokkal érkeztünk, hogy bizony lubickolnak a Balatonparton minden délután. Talán a gyerkőcöknek legjobban az esti koncertek tetszettek, mert valóban nagyon sokrétűek, tehát a legfiatalabb korosztálynak is vannak koncertek, és a tinédzsereknek is vannak olyan fellépők, amelyeket ők hallgatnak. Nekünk tanároknak talán a Katus Attila féle edzésprogram tetszett, nagyon szeretünk tornázni, de az iskolánkon is van egy hatalmas sportpálya, amit igyekszünk minél gyakrabban kihasználni. És mi, mint mondottam, szeretjük a műveltségi vetélkedőket is, és szeretjük a Balatont is, úgyhogy elmondhatom, hogy itt ebben a táborban minden megvan, minden a sportolás, a szórakozás, a közös játék, közös nevetés és a kultúra is. Nagyon jól érezzük magunkat itt a Balaton partján. Színpadon a kávészünet! Most nektek kell kitalálni, mi lehet a vers címe. Aki rájött, az majd sikítson egy nagyot. Alszik a szív és alszik a szívben az aggodalom. Alszik a pókháló közelében a hideg és a kavar. Alszik a pápa a vörösben a hal. Mi úgy gondoljuk, hogy a mai fiataloknak arra van szükség, hogy a versek úgy jussanak el
hozzájuk, meg azok az értékek, amiket ezek a versek tartalmaznak, és máshonnan nem jutnának hozzá, hogy modern stílusban vannak megzenésítve a versek, és ezáltal ők jobban magukénak érzik, tehát hogyha van egy-kettő olyan műfaj, amit ők kedvelnek a mi repertoárunkban, akkor mindenképpen meg fog bennük maradni ez az élmény, és egészen vegyesek, egészen eklektikus stílusban vannak megzenésítve a versek, és mindenki talál benne olyat, ami hozzá igazán közel áll, és alapvetően is mi így modern módon fogjuk fel a versmegzenésítést, és ez működik, tehát a fiatalok erre vevőek lényegében manapság. Szerintem még fontos az is, hogy észrevegyék azt is, hogy ezeken a koncerteken, sőt, a koncerteken kívül is ezekre a versekre lehet táncolni. Tehát mivel korszerű köntösben vannak bújtatva ezek a versek, ezért aki volt már kávészünet koncerten, azt tapasztalta, hogy egy flóti dalra együtt csettintünk, tapsolunk, vagy egy füzsonlenterre együtt csápolunk, és nyomjuk a bugit, tehát hogy lehet rá táncolni, és kell, és ez is fontos, tehát hogy így még jobban a köztudatba lehet hozni őket. Igyekszünk mindig úgy tartani a koncerteket, hogy egyrészt az interakció az a középpontban legyen, és szerepeltetjük mi is a gyerekeket szavalat formájában, meg közösen énekelünk, és egyéb módokon, tehát kérdéseket teszünk fel nekik, elbeszélgetünk velük az élet dolgairól, és szerintem ez végül is tetszik nekik. A testvériskolai projektnek az a fajta komponense, ami feltételezi a határon túli magyarsággal, vagy ha éppen nem magyar iskolákról lenne szó, akkor a külföldiekkel való kapcsolattartást, azért nagyon-nagyon fontos, meg azért élvez prioritást, mert nem nagyon lehetne Európában élni anélkül, határok nélkül, hogy ne próbáljunk meg szót váltani diák-diák között, diák-pedagógus között, ember-ember között, társadalom és társadalom között. Az együttműködés, pláne hogyha ilyen testvériskolai projektről van szó, akkor azt is feltételezi, hogy ha már megvannak azok a projektelemek, amik hétről hétre a heti foglalkozásokon, vagy a nyelvi képzéseken, vagy előadásokon, amelyek nagy előadás szempontjából ugye az önkéntességre, az Európai Unióban való létformára, vagy annak gazdasági, politikai, társadalmi és kulturális vetületére készítenek föl, vagy a partneriskola megismertetésére vonatkoznak, szóval hogy ezek nélkül szerintem nem nagyon lehetne sok mindent kezdeni az ember magával, hiszen mégiscsak egy európai közösségen belül élünk. A projektet is az Európai Unió finanszírozza. Nem baj, hogyha gyerekek ennek tudatában vannak. Pláne olyan esetben, amikor van egyfajta érzékelhető szkepticizmus a társadalomban, vagy lehet, hogy éppen generált módon, tehát felülről generált módon Európával szemben. Tehát nem baj, hogyha azt érzik, hogy egy határon túli magyar iskola, meg egy magyar iskola igazából elválaszthatatlan páros tud alkotni, ha akar. Egy projekt hozzá tudja őket segíteni ahhoz, hogy különböző lehetőségeket alájuk tesz, és ezek a pontok tényleg közösek tudnak lenni, élményszinten. A projekt nyilván pénzben és időben tud hozzátenni, lehetőséget teremtve az ilyenfajta közös találkozások és közös élménypontokra,
de azért alapvetően azt lehet elmondani, hogy ez mindig az iskolák hozzáállásán, a diákok és a tanárok hozzáállásán múlik, hogy ők mennyire lesznek majd kapcsolattartóak, mennyire lesznek készek arra, hogy a jövőben ezt a fajta kapcsolatot ápolják is. Mert kialakítani egy dolog, a kapcsolatot ápolni kell. Minden ennek a függvénye, vagy ennek a titka tud lenni. Fogadjátok nagy szeretettel és nagy tapssal, aki következik, a Nemzeti Színház művésze, Bakkos Kis Gábor! Lehet egy dal, vagy ritmus, vagy zaj, egy árva hang, egy jel. A zene az kell, mert körülön, és nem veszünk majd el. Mert a jó, a rossz csak szó, olyan, ami sokszor változó. De egy ismerős hang az megmarad, vagy nagyon okos. Már is érzed, hogy védve vagy, a dal egy biztos hely. A zene az kell, mert körülölel, és nem veszünk majd el. Ha van elég szív, az sokat segít, bár úgysem adjuk fel. Köztünk minden ember más, különös és sokfajta szokás. De hogy éjjel mindenki álmodik, nagy bajt nem csinál hajnali, ebben egyformák. Van, aki csak néz, és van, aki beszél, és van, aki segít, hogyha kimerültél. Mert mindenki erős, és életre való, de van, aki csak álma, és sose volt jó. Ami fontos az, hogy úgy legyen, azt tud mindenki más élni. A zene is csak egy könyv, a dal csak így szép. Ezeket a dalokat választottam így ki ma estére, amelyek így, hogy mondjam, nagyon meghatározóak voltak az eddigi rövidke kis pályafutásom során. Természetesen figyelembe véve azokat a dolgokat, hogy lehetőség szerint ezek populárisak legyenek, mert nem szeretném mondjuk kortárs operával fárasztani a gyerekeket. Azért gondoltam ezeket, hogy ezen keresztül talán még egy módon meg tudunk egymással ismerkedni, én be tudom magam mutatni nekik, és hát ez az egész, amiért ez van, vagy ez az egész projekt, tábor létrejött, hogy hát ha valaki akarja, akkor az, és vannak álmai, vágyai, azt be tudja teljesíteni, meg tudja valósítani, mert én is ezen dolgozom és ügyködöm. Nyilvánvalóan a Jóisten ad egy tehetséget, de ez nem elég. Innentől kezdve nagyon sokat kell ezért dolgozni és tenni. És ki kell próbálni mindent, amit valaki ki akar próbálni, akár a sport, akár a tanulás területén, akár a művészet területén, és meg kell próbálni megtalálni azt a fajta, hogy mondjam, önkifejezési formát, amelyen keretén belül valaki magáról tud vallani. És hogyha ezt érzi, és lát magában eltökéltséget ebbe az irányba, akkor azt nem szabad semmi áron feladni, hanem meg kell próbálni ezen az úton végigmenni. Nagyon nehéz, nagyon sok buktató van, a szerencsefaktor az megkerülhetetlen ebben az egészben, de hát azoknak lesz szerencséje, akik megpróbálják, akik meg nem próbálják, meg azok nem tudják, hogy most vagy szerencséje van, vagy nincs. Szóval eltökéltnek kell lenni, mert nem elég a tehetség, az egy nagyon fontos dolog, azt a Jóisten adta, de nekünk embereknek azt kell megtanulni, hogy ezt a tehetséget minél nagyobb mértékben kiaknázzuk, ne éljünk vissza ezzel a hihetetlen bizalommal, és hihetetlen sok munkával és eltökéltséggel megvalósítsuk az álmainkat. Számtalan hely, ami szebb és jobb, ami földünknél. Lehet létezik ő is, aki többre képes az embernél. Egyszer ismeretlen távolba vágyom,
meddig érek, s lesz-e út, hogy visszatérjek, fényév távolság. Csak hallgatok, csak bámulok, zengő fényország, hogy láss csodát egy életen át. Nézem tisztaságát, mégsem értem, hallom hangjait, és el nem érem. Ott a tenger, itt az ég, na jó. Molnár Ferenc, Karamell! Mit magammal vívok, vajon mit jelent? Mit igaznak hívok, azért hinni jól, hogy amiben bízok, nem csak vízió. Vízió, a mennybe vitt, de a poklot is láttam minden nap. Míg ilyenné vártam, azért hinni jól, hogy amiben bízok, nem csak vízió. Vízió, nem adom fel. Hey! Az át és a fés, szüntelen, de most kell döntenem. Minden újabb perc, újabb kérdés a szívnek, minden válaszom, minket más helyekre visznek. A képe húz, van ellen az égbe, a kezdet szép, minden rossz lesz a vége. Van egy csomó párhuzam a gyerekek meg közöttem, szóval attól függetlenül, hogy én már úgymond ismert emberré váltam. Én megmondom neked őszintén, én 23 éves koromban láttam először a Balatont, úgyhogy számomra még ez is óriás, hogyha valaki már egyáltalán gyerekkorában látja, vagy egyáltalán ilyen élményekben részesül, hogy táborozhat, strandolhat, koncertet nézhet, mert hát például én is gyerekkoromban ilyen programokhoz, ilyen élményekhez egyszerűen nem fértem hozzá, vagy nem volt rá lehetőségem. Úgyhogy ez egy ilyen azért is jó dolog, mert egy kicsit úgy érzem, mintha saját gyerekkoromért is tennék valamit. Tudom, hogy ez egy ilyen kicsit értelmezhetetlen dolog, de ahogy végig gondolom, hogy számomra milyen nagy élmény lett volna a gyerekkoromban lejutni a Balcsira, megnézni egy koncertet, egyáltalán belecsobbanni a Balatonba. Ezek sokkal fontosabb dolgok, mint ahogy ezt így talán elsőre kezeljük, vagy kezeli a közösség, maga az ország, vagy nem tudom, az emberek, ahogy ezt gondolják. Egy ilyen élmény, ez nagyon-nagyon meghatározó lehet egy gyerek számára. Mi az, amit tanácsolni tudnál azoknak a gyerekeknek, akik itt vannak, és akik azért jöttek el, hogy ebben a testvériskolai projektzáró táborban talán megtudják azt, hogy az olyan emberek, mint te, mivel vértezték fel magukat, hogy elérjék az álmaikat, hogy valóban beteljesítsék azt, amire hivatottak. Hát amit én mondok, az lehet, hogy ilyen ellentmondásos vagy érdekes lesz, mivel én nagyon szegény családban nőttem föl, és nekem nagyon sokan mondták azt, hogy jaj, kisfiam, belőled úgyse lesz semmi, bennem volt egy dac. Ez azért is megmutatom, engem ez vitt mindig előre. Most már nyilván ez átalakult egy szeretetté, de ez egy ilyen dübölfakadó, hogy én azért is megmutatom, hogy többre vagyok képes, mint amit gondolnak rólam, vagy nem hittem már akkor sem ebben a sorsszerű elrendeltetésben, hogy aki egy cigánytelepre születik, akkor az ott is kell, hogy megöregedjen, vagy meghalljon. Ahogy én elindultam a zene útján, az egy koncert hatására történt. Körülbelül 3 koncerten voltam gyerekkoromban összesen, nem tudom, egy 20 éves koromig. Ez egyik egy klasszikus zenei koncertélmény volt, és én akkor így elhatároztam, hogy ez nekem annyira sokat jelent belül, valami olyan bizsergést érzek, hogy már akkor éreztem, hogy valami közön biztos, hogy lesz. Szóval ezek a gyerekkori élmények, ezek nagyon-nagyon fontosak, és én tényleg csak azt sajnálom, hogy ilyen szinten így a periférián kívülre szorulnak például az, hogy egyáltalán kreáljunk, létrehozzunk ilyenfajta eseményeket, ilyen programokat, amik tényleg valóban értéket hordoznak. Most attól függetlenül, hogy nem
iPad-et visznek haza a gyerekek, meg iPhone-t, meg nem tudom, tabletet, de egy olyan élményben van részük, ami nem minden gyereknél, de valószínűleg sok gyereknél egész életén keresztül egy meghatározó, pozitív élmény. Mert hát be kell vallani, hogy aki mély szegénységben él, hát azért az ilyenfajta szórakozásból nem igazán veheti ki a részét. Attól függetlenül lehet szegényen boldogságban élni, meg tisztességben, de azért ezek most így magamból kiindulva, azért ez egy gyereknek fáj, amikor azt érzi, hogy igazságtalan, hogy a másiknak, nem tudom, 50 000 forintos cipője van, én meg még a Balatont sem láttam. Szóval erre szerintem oda kell figyelni, és én nagyon-nagyon boldog vagyok, hogy itt lehetek. Én egy picit a gyerekekben mindig önmagamat látom, főleg, hogyha ilyen nehéz sorsú gyerekekről van szó, és hát ez nagyon-nagyon jó érzés, hogy van egy olyan fórum, ahol én is tudok egy pici örömet okozni számukra zenével, egy ilyen program keretein belül, szerintem ez óriási. Gyermekként álmodtam, és azt hittem úgy lesz. Hittem az életben, és nem fájt a szívem. Tudtam, hogy én váltom meg majd a világot. Láttam a jövőmet, és semmi sem bántott. Úgy van. Én egyébként baromira nagyra értékelem, hogy a Magyar Versmondók Szövetsége lát a dalszövegeimben olyan fantáziát, hogy ez méltó arra, hogy akkor Irzebe minket is képviseljen, például Lélekdonor, a Jelenés, a Vízió. Ez már eleve egy nagyon-nagyon jó érzés. Viszont ez is egy kicsit összetettebb dolog, mert a gyerekek olyanok, hogy igazából, hogy az ember kilép a színpadra, ugye most már nem először lépünk ki együtt a színpadra, rögtön megérzik az embernek az auráját. Szóval rögtön megérzik azt, hogy milyen ember vagy, rögtön tudják a történetedet, a sztoridat, hogy honnan jöttél, hogy merre tartasz, és így igazából ők mindent reagálnak, még akkor is, hogyha, hogy mondjam, ők a zene nyelvén is beszélnek, meg nyilván a verbalitást is értik, meg a dalszövegeket, meg a verseket is abszolút érzik, de valószínűleg ők a rezgések alapján egyébként. Szóval nem is biztos, hogy kell mondanod valamit ahhoz, hogy érezzék a gondolatodat. Ez is egy nagyon-nagyon érdekes dolog, de természetesen emellett, hála jó Istennek, velem együtt éneklik a dalokat, a dallamot, a dalszöveget. Ez egy nagyon-nagyon jó érzés. Hát amikor az ember gyerekként álmodozik, akkor ez talán a legmerészebb álmában sem fordul elő, hogy na majd egyszer olyan nehéz sorsú gyerekek éneklik a dalaimat, mint amilyen én is voltam. Ez nagyon nagy érzés egyébként, hogy ott lehetek az életükben valamilyen szinten. Egy nagyon pici reményt adhatok nekik arra, hogy ha nekem sikerült valamit elérni az életben munkával, meg kitartással, akkor nekik is sikerülhet. Most mennem kell, a világ csak rám vár, akkor vagyok jó, a szívem száll. Most mennem kell, a világ engem hív, megyek, mert így nem fáj a szív. Most mennem kell, csak mennem kell. Köszönöm szépen! Köszönöm szépen! Sziasztok, köszönöm szépen! Hello, hello! Az, hogy a nyári táborban kaptak olyan fajta lehetőséget a diákok, hogy személyesen találkozzanak számukra egyébként máskor nem látott, vagy csak tévéből, színházból, vagy hírből, vagy internetről ismert sztárokkal, idolokkal. Sorolhatnám a Children of Distance zenekartól Szabiesz nevezetű internetes nagy fiatalok számára elismert celebig, vagy a Bakos Kis Gábor, a Nemzeti Színház társulatának tagjától elkezd a Kávészünet zenekarig, ami ugye a klasszikus és kortárs költészetet dolgozza föl teljesen fiatalos, trendi módon. Vagy akár Katus Attila, 6-szoros fitness világbajnoktól elkezdve Karamellig, és nem tudom, elviszük őket egy diszkóba, vagy elviszük egy vetélkedőre, vagy simán csak a Balatonpartra, hogy ússzanak egyet. Szóval mind-mind olyan fajta szórakozási lehetőség, ami meghatározza azt, és feltételezi azt, hogy jól érezzék magukat. Az érzékenyítő tréningek, amely szerves részét képezi minden egyes ilyen tábori programnak,
Tehát délelőtti érzékenyítő tréningek hozzásegítik a diákokat ahhoz, hogy valóban felkészüljenek olyan fajta élethelyzetekre, amelyek vélhetően minden bizonnyal eljönnek majd az ő életükben, csak éppen a reális, a valós környezetben, ehhez képest mi egy virtuális módon helyzetgyakorlatokkal, szerepjátékokkal, különböző feladatok, játékok révén tudjuk megmutatni azt, hogy mi az, ami esetleg majd nehézséget okoz nekik, és amin át kell, hogy lendüljenek, hogy alternatív megoldásokat kínáljunk nekik. Hogy ennek tudatában vannak, megpróbálnak a saját maguk kreatív módján, a kompetenciáiknak megfelelően közreműködni, hogyha kíváncsiak a másiknak a reakciójára, hogyha kölcsönhatást kezdeményezek, párbeszédet, vagy éppen nonverbális formában valamilyen fajta kölcsönhatást kezdeményezek a másikkal, meg fogadókészek más válaszokra is, nem csak a saját alternatíváikra, akkor létrejön egy olyan fajta kapcsolatrendszer, ami tényleg két diáksereg, majd két pedagógussereg, majd az egész csapatnak a globális játékát eredményezi, ami az életben egyénenként is, tehát maguk a diákok szintjén is arra készíteti majd őket, hogy megállják a helyüket az életben, és hogy talán odáig tudjuk őket vinni, hogy valóban kitörjenek abból a nagyon sok esetben halmozottan hátrányos helyzetű életformából, amiből ők érkeznek. Erre nem minden esetben van lehetőség. Itt a tábor, akár egy ilyen projektzáró eseményként, ha azt veszük, hiszen ugye a projekt vége felé járunk fizikai megvalósítás terén, nagyon sokat tud adni, nem csak élmény szinten, mert élmény lesz majd ez a film is, ami most készül, hiszen megmarad egész életükben, ezt meg tudják mutatni, elő tudják bármikor venni, hogy itt voltam, vagy ott voltam. A szülőknek is, akik nagyon sok esetben idáig se jutottak el a Balatonig. De hogy meg tudják azt mutatni, igen, én voltam külföldön, én itt voltam Balatonon, voltam azoknál a testvériskolai partnereimnél, akikkel tök jó viszonyt ápolok, hogy majd a közösségi oldalakon, vagy e-mailen tartom a kapcsolatot velük, vagy összetelefonálok. Ez rengeteg élmény, nagyon jó kapcsolatrendszer, és egy próba arra vonatkozóan, hogy azokat a feladatokat, amiket megoldottam, azokat sikeresen az életben hogyan tudom majd végrehajtani. Lehet, hogy teljesen más formában jelentkeznek, de az biztos, hogy kompetenciáikat tudtuk fejleszteni. És az egész magyar oktatási rendszernek, az egész iskolarendszernek valójában ez lenne a célja. Itt meg olyan eszközöket tudunk alkalmazni, ami nem jelent hagyományos létformát, és szerintem ez minden másnál hatékonyabb tud lenni. Én legalábbis meg vagyok róla győződve. Ha megkérdezem, hogy vajon ki jön, tudjuk-e a nevét javálni? A színpadon fogadjátok nagy szeretettel! Szabiesz! Kiáltsuk, hogy ő az enyém, csak te meg én, tegyünk együtt a szakadék verején. Csak te meg én, kiáltsuk, hogy ő az enyém, ő az enyém, ő az enyém. Adjon minden érzésem, ha ér nekem már tényleg nem kell mesélget, érte róla támadozás, hiába keresem a múltunk, nélkülem az elejében voltam, felkelt a nap, és te is jöttél, s látom engem, nem feltél, elkeressük, olyan talán sugárban jól lenne írni, hogy az álmot a kincsem, szeret a jól út a világon, csak örülötted forgott, de mondd miért mennél el, miért érte most ülnél el, álmodnék csak a szépet veled, de mondjuk nem kellett nekem. Az én karrierem mondhatni abszolút a szobám mélyéből indult, és egy nagy álom volt, hogy én elkezdhessek zenélni, és megtaláltam azt a módját, ami már legtöbb fiatalnak, embernek elérhető, hogy ezeket a nagyobb technikákat már minél olcsóbban megvásárolják. És nagyon sok videoblogger van az interneten, akik humoruk meg felállásuk miatt hírnévre tesznek szert és imádják őket. Én azt gondolom, hogy nem lehet olyan nagyot álmodni, hogy ezt ne valósítsa meg bárki, és ez függetlenül attól, hogy valaki milyen származású. Tehát, hogy ennek semmi köze ahhoz, hogy ő most roma vagy nem. Én azt gondolom, hogy mindenki meg tudja tenni, amit igazából így megálmodik, mert én folyamatosan csak azt vettem észre, hogy megálmodok valamit, és megcsinálom. Én nagyon szívemben viselem azt, hogyha valaki nélkülözik, és abszolút imádok az embereken úgymond segíteni. Tehát rendeztem már saját magam indítatásából is egy jótékonysági estet, és rengeteg ruhagyűjtő szövegjáték és adomány. Tehát most is a nyár végére ruhagyűjtő eseményt szervezünk egy énekes barátommal, tehát az egész országot átölelően. Tehát tényleg úgymond a szívemben viselem azt, hogy a
nem csak a gyerekek, de akár a felnőttek is, és a családok, akiknek nem adatik meg, hogy akár elmenjenek Vidám Parkba, vagy bármi ilyesmi helyre, vagy kicsit kikapcsolódjanak, azoknak rendezzünk valamit, akár ruhát, vagy bármit adjunk, fellépéseket, tehát tényleg igyekszünk kielégíteni mindenkinek nem szükséglete, de egyébként mondhatni szükséglet is az, hogy azért jól érezzék magukat, mert nem lehet állandóan feszültségben menni. Színpadon, és fogadjuk nagy tapsal, még nagyobb kitörő örömmel a Children of Distance! Tegnap láttalak mégis vár, lónyán rátom lónyán, egy válasz neked is jár, mondd meg, miért csak játszottál. Tegnap láttalak mégis vár, lónyán rám gondoltál, egy válasz neked is jár, mondd meg, miért csak játszottál. Most azt olvassam, hogy a legjobb azt mondom, hogy se vágynak, hiszen itt figyeltem, hogy elmondjuk a betonolást, azt tudja, hogy csillagokat, és meg inkább rázom. Fogadnak neked, hogy bármi lesz a szívitart, minket érj el, megfelejtsél majd, korsó lassúvát, még vele van a világban. Most itt vagyok a tegnapnak, bár hogy érzek irántam, megértem minden perc, az életemben csoda volt. Elkezdtük a összekölt, amikor becsomagolt. Tegnap láttalak, de rájöttem, ha más el, keresnél. De még egyszer, az emlékekből találsz, az a lány a parkolon. A üzenet az asztalon, a nyár a szemében, hogy leszünk együtt. Nagyon fontos, hogy mi olyan zenét próbálunk egyébként csinálni és közvetíteni az emberek felé, amiben nincsen trágárkodások, nincs semmilyen egyéb agresszivitás, mert... Kivéve Peti szövegében. Kivéve Peti szövegében, de alapvetően egy agresszív ember. De hogy nekünk ez egyfajta koncepció, nem mondom, hogy koncepció, és próbáljuk ezt tartani magunkat így az évek alatt. Ez azért is fontos, mert így 0-tól 100-ig bárki meg tud minket hallgatni, nincs az, hogy most ennek az embernek vagy annak nem férünk bele, meg ezeknek az embereknek is, a gyerekeknek is szerintem ez egy tök jó példa, hogy így is el lehet érni bármit. Mind a hárman nagyon kicsi településről jöttünk, Máriafolcson 2100-an laknak, igazából mi sem voltunk soha nagyon gazdagok, de így is el lehet érni bármiféle sikert. Ahogy Peti is Szücsiből jött, ott talán 3000-en laknak, vagy nem is tudom. 3000? Ja, túloztam. 1500 körül. Igen, úgyhogy nagyon kicsi településekről jöttünk, a világ végéről mind a hárman több száz kilométerre lakunk egymástól, de én azt mondom, hogy ha nekünk összejött, akkor nincs lehetetlen. Kitartás, hogyha van egy álmuk, vagy van egy vágyuk, amit szeretnének elérni, akkor szerintem azt mindenképpen tartsák egész életükben szem előtt, és próbáljanak afelé tartani, hogy azt meg valóra tudják váltani. Szerintem ez nagyon fontos, hogy az ember ne adja fel a cél előtt, mert sose tudni, hogy egyébként mikor jön egy olyan lehetőség, vagy mikor változik úgy meg az élete, hogy valóra tudja váltani az álmát. Ez az egyik, a másik meg, hát nem is tudom, mi lehet még egy ilyen gyereknek, aki nehéz sorsból jön. Talán az, hogy mindig úgy éljen, hogy tudjon tükörben nézni. Egy viszlámtól is beérem, egyet, hogy elengedjelek. Egyszer úgy is visszajött, és azt mondod, hogy kellett neked. Kívánom, mert megérdemlek, hogy majd egész életedben arra várj, hogy visszamenjek. De volt eszemben, nézhetettem, ám hogy az Isten a minden könnyű csapok nőnek a képére. Valahol mégis nagyon fánt, hogy elérkeztünk a végére. De hiszem még a napsütésben, hogy egyetlen mosolyan. Mert olvasztok majd bennem minden, létezik még a jó oldal. Tudom, hogy én voltam az a bukó, úgy, hogy értem. De rosszul érzem, te várd azt, hogy én húzom majd kérdem. Elrontottam még bánod, de hajtik úgy csak lesz az úgy már. Figyelj, jöttök! 1, 2, 3, Nézek az égre és látom már, elrontottam én, mit tudom, hogy fáj. Látom, hogy látom már, szeretek, hogy gyereked, de mégis ez fáj. Nézek az égre és látom már, elrontottam én, mit tudom, hogy fáj. Nagyon jó az együttműködés a két iskola diákjai között. Nagy büszkeséggel mondhatom el, hogy a műveltségi vetélkedőt Latinovics Zoltán emlékházat megtekintve is a mi csapatunk nyerte, a sirokiakkal együttműködve természetesen. Talán a kölcsönös szimpátia az, amik rögtön a két iskolát összehozta, tehát amikor például volt az iskola bemutatkozó estje, akkor még talán úgy éreztem, hogy van egy lépés távolság a két iskola között, de ahogy mentünk és énekeltünk, és a sirokiak rögtön énekelték velünk a bemutatkozó dalt, akkor éreztem, hogy akkor most már itt nincs ok aggodalomra, és határ ide vagy oda, elválaszt minket egy hivatalos földrajzi határ, viszont úgy gondolom, hogy ez az életben ez nem így lesz a továbbiakban.
Az menjen pedagógusnak, aki szereti a gyerekeket. Aki szereti a gyerekeket, az megpróbál úgy tenni értük és velük, hogy nekik jó legyen. Na most a gyerekek nagyon élvezik azt, amikor látják, hogy a tanáruk megértő velük és partner az ő kis dolgaikban. Ez Sirokban akkor is így van, hogyha nincs tábor és nincs semmiféle pályázat. Mi olyan feladatokat próbálunk meg kitalálni és végrehajtani, amit ők élveznek, és mivel mi is élvezünk, hiszen mi találtuk ki, természetesen nagy örömmel és szeretettel veszünk benne részt. Ráadásul itt olyan kollégákkal vagyok körülvéve, akiket teljesen megfertőzött ez a fajta mentalitás. Én elmondom a nevüket, mert megérdemlik. Viktor Tünde, Gál Zoltán és Gálni Eged Adrián, az én kollégáim. Hát Zoli például, aki csak nyerni akar, a feleségét is úgy kidobja a kidobósba, mint annak a rendje, és oroszlánként küzd a sirokiakért és magáért is. Tehát teljesen azonosulni tudnak a feladattal, és mi ugyanúgy élvezzük ezt. És hát persze nyerni is szeretünk. Egy karmesteres játékot csinálunk. Nem kell kitalálni, hogy ki a karmester, én leszek az, mindenki úgy helyezkedjen el, hogy lásson engem, jó? Kérem szépen. Jó? És semmi más nem kell tenni, mint hogy azt csinálni mindenkinek, amit én csinálok. A sirokiakkal volt már szerencsém együtt dolgozni a tavalyi évben, akik akkor Nyíregyházával voltak együtt, ahol ugye, mint tudjuk, elég sok az értelmi fogyatékos és a sérült gyerek. És itt most a siroki fiúk, lányokkal és a fülekiekkel is elég sokat beszélgettünk a foglalkozáson, és erre is visszautaltam, hiszen a sirokiak közül többen vannak itt, akik tavaly is voltak, tehát már nagyon jó ismerettség van közöttünk, és nagyon jó viszony alakult ki közöttünk, a pedagógusokkal is külön is találkoztunk, és amit én látok közöttük, és amitől azt kell, hogy mondjam, hogy én nagyon, nagyon szerencsés vagyok. Most annak érzem magam, mert a pedagógusokon is azt látom, hogy van egyfajta céljuk, van egy irányuk, és a gyerek a fontos. Ez akár a füleki, akár a siroki pedagógusokról beszélünk. És ez annyira fantasztikus látni, és ők szerveznek külön programot, tehát hogy nem szélnek kereszteni, és akkor jaj, mi megiszunk egy kávét, addig csinálnak, amit akarnak, nem, hanem kimentünk a gyerekekkel együtt, kimentünk a temetőbe, a Latinovics sírjához, a Bújtor sírját megnéztük, az édesanyjának a sírját megnéztük. Tehát, hogy ez ugye nem volt kötelező része ennek a programnak, de nekik fontos volt, hogy ha már itt vannak, akkor meglátogassák. Átgyalogtúráztak Szárszóra, a József Attila Múzeumba, ahol fantasztikus élményük volt, interaktív, föl van újítva az egész múzeum, és egy nagyon kellemes, szabad délután töltöttek el, úgy, hogy semmi kényszer nem volt benne, és utána visszafele vonattal jöttek, vonatoztak is egyet, tehát hogy terelgetik őket, odafigyelnek rájuk, és ez nagyon fantasztikus dolognak tartom. Van egy csapatszellem.
Mi is ugye ennek a játéknak a lényege? A bizalom, pontosan így van. Tehát ha én vagyok a kígyó szeme, én vagyok, figyeljünk kérem szépen, jó? Tehát én vagyok a kígyó szeme, felelősséggel tartozom a többiekért, akik követnek engem. Tehát ez muszáj és elengedhetetlen a figyelem és a koncentráció, és muszáj átéreznünk a felelősséget, hiszen rám van bízva X ember, ha csak egy, akkor egy, de hogyha mögötte vannak még 5-en, tehát én felelősséggel tartozom irántuk. És akiknek csuka van a szemük, ők is felelősséggel tartoznak a másikért, azért fontos, hogy figyeljünk, a csukott szeműeknek is muszáj figyelnie, hiszen őt is még követik többen, akik gyakorlatilag vakon meg kell, hogy bízzanak benne. Ezt valahogy el kell érni, és csak úgy tudjuk elérni, hogyha figyelünk egymásra és koncentrálunk egymásra. Egyetértünk ebben? Igen. Nyilván közöttük is van, akinek nincs apja, nincs anyja, vagy senkije nincsen. Ezen én mind túlmentem én is. Nekem nagyon korán meghalt az édesapám, 9 éves voltam, félig áron maradtam, aztán az anyám is még fiatal volt, természetesen nyilván neki is voltak igényei, megismerkedett valakivel. Én a fiatalabbik bátyámmal maradtam a nagymamámnál, tehát gyámság alá kerültünk. Tehát hasonló sors, mint itt valamennyiüknek nyilván más sorsa van. De hogy ezáltal én azt gondolom, hogy jobban el is fogadják azt, amit én mondok nekik. Hiszen valahol ugyanonnan egytőről jöttünk, egytőről szakadtunk. Nincs semmi olyan az életben, amit ne lehetne elérni. A kitartás kell hozzá, a csapatszellem nagyon fontos, az egy célra való koncentrálás, a csapatszellem, hogy figyeljenek egymásra, figyeljenek az adott feladatra, és véghez lehet vinni mindent. De önállóan is az életben, amit mondtam nekik, hogy én nagyon remélem, hogy ezekből a beszélgetésekből nagyon sok mindent elvisznek magukkal az életükben, és tudják hasznosítani, és ha hozzájuk is úgy állok tulajdonképpen, hogy szeretettel, és mert mindamellett, hogy igyekszem elérni náluk valamit, de az nekem fontos, hogyha ők innen elmennek, és valamikor eszükbe jutok, akkor szeretettel gondoljanak rám. És ne úgy maradjon meg nekik ez a tábor, hogy jaj, volt ott valami János bácsi, aki állandóan egracíroztatott bennünket. Nem, hanem tényleg, és ezt komolyan is gondolom, ezeket a dolgokat. Petyi János ért a gyerekek nyelvén, és tulajdonképpen ez a kulcs, ez a megoldás kulcsa. Tehát ha közéjük megy, és mondom, tulajdonképpen ő is azokat a szavakat érdemli, amit az előbb a kollégáimra mondtam. Szívvel, lélekkel csinálja, talán még rátesz egy lapáttal, vagy esetleg hatványozni lehet azt, amit mi csinálunk, és presztízs csinál belőle, hogy jól sikerüljön, és hát ilyeneknek születni kell. Hát ő ilyennek született. És a gyerekek ezért hálásak, mert ők látják azt, megérzik. Tehát egy gyerek, egy pedagógusról azonnal tudja, ha új tanárt kap, hogy ezt fogja el szeretni, vagy sem. Mert azért az ránk van írva, az sugárzik rólunk a jó is, meg a közöny is, hogyha esetleg valaki olyan rosszat nem mondok, mert rossz pedagógus biztos. A mi iskolánkon is vannak azért hátrányos helyzetű gyerekek, tehát tudjuk, hogy hogyan és miképpen kell hozzájuk szólni, és ugyanez a helyzet szerintem a Siroki iskolával is, hogy ott is van ügyesebb gyerek, kicsit gyengébben tanuló gyerek, és talán a közös probléma, illetve a közös tenni akarás az, ami miatt úgy gondolom, hogy tényleg egy felhőtlen barátság alakult ki a diákok és a tanárok között is. Nagyon-nagyon szeretünk együtt ugrabugrálni a gyerekekkel, együttműködni a gyerekekkel, tehát nem vagyunk azok a pedagógusok, akik elmennek oldalra akkor, amikor éppen egy közös délelőtti foglalkozás van, hanem mind a sirokiak, mint mi ott ülünk velük, és ezáltal is megismerjük mi a siroki gyerekeket, illetve a siroki pedagógusok a mi gyerekeinket, és aztán egy nagy csapatként járunk egyik foglalkozásról a másik foglalkozásra.
Thank you.